Köszöntelek benneteket, kedves ismerősök, kedves ismeretlen barátaim! Mindannyian azért jöttünk ma össze, mivel a jelenlegi kormányunk megsértett minket. Elvette a köztársaságunkat, elvette a demokráciánkat a visszamenőleges törvények megalkotásával. A kormány alaptörvénye elvette a nyugdíjhoz való alapvető jogunkat, mert ez a jogunk nem szerepel a törvényben. A kormány alaptörvénye elvette az egészséges élethez való jogunkat, mert ez a jogunk nem szerepel benne. Elvette 3 millió ember magánnyugdíjpénztári megtakarítását. A kormány az állami oktatásba álságos módon bevonta és bevonja az egyházat, noha a vallás magánügy. A tankötelezett kor 16 évre csökkentette, de munkahelyet, jövőképet nem nyújt a fiataloknak. Kötelező tananyaggá tette a náci eszméket való írók műveit egy olyan pillanatban, amikor hazánkban is egyre nagyobb méretet ölt a rasszizmus. Akartam mondani jó estét Szombathely, de itt vagy Újpest, Csepel-sziget, Zalaegerszeg. Rosszát tudja még honnan jöttek, hál' Istennel emberek. És hány Szombathelyi van, tegye föl a kezét, ki Szombathelyi. Büszke vagyok rátok. Ez egy élhető város. Ennyien mertünk eljönni ma, drága barátaim, erre a rendezvényre. Mint ismertek, nem vagyok egy nagyon jó szónok, fejből nem szoktam sokat beszélni, már a 50 percig itt fogtok maradni, ezért leírtam rövidre fogva a gondolataimat, amelyek remélem nagyon velősek és érthetőek lesznek számotokra. Remélem azok közül is vannak itt sokan, akik 2010-ben nem őrájuk szavaztak, mert hitták hamis ígéreteiknek, jobb életeri vizionáló fantom programjuknak. Az elmúlt 2 év törekvései megmutatták számunkra, felnyitották szemünket és rádöbbentek végre ők is, hogy ezt a hazug hatalmat és kiszolgálóit sok gonoszság, métej, rossz lebeg és düh jellemzi. Ők csak magukat szeretik. Aki nincs velünk, az ellenünk harcsolták folyamatosan. Ennek szellemében élnek meg embereket, szervezeteket, tesznek tönkre családokat, barátságokat. Megosztottak bennünket, mert tudták, hogy gyengék vagyunk. A reckét megérdemeltük, tanulunk belőle, s legközelebb jól fogunk vizsgázni. A józan kisebbség, aki tudta, hogy ez következik 2010-től, az már akkor sem rájuk, szavazott az a jobb és élhetőbb országot, biztos jövő szerzett volna magának. Mi azt hittük, hogy ez egy értelmes, megfontolt nép, aki vágyja a szabadságot, szereti a demokráciát, nyugalmat és békét akar, szeretetre és megértésre, igaz barátságokra vágyik. Csalódnunk kellett, bizony csalódnunk.